Az úgynevezett babakocsis futásról vélhetően sok kisgyermekes anyuka hallott, hiszen a mozgalom immár országos szintűvé nőtte ki magát, azt azonban bizonyára jóval kevesebben tudják, hogy ez a speciális mozgásforma innen a 17. kerületből indult hódító útjára. Különleges háromkerekű babakocsik segítségével mostanság is rendszeres edzéseket tart kerületi édesanyák egy csoportja a Népkertben. Egyre többen futnak babakocsival országszerte és itt a kerületben is. Az egy éve Rákoshegyen alakuló Fuss babakocsival mozgalom keddenként és csütörtökönként tart közösségi babakocsis edzést a Népkertben. A csapat vezetője elmondta, minden alkalommal reggel 9-től innen indulnak, ahonnan mindenki edzettségének megfelelően gyorsan gyalogolva vagy kocogva halad a patakparton. Majd a Népkertben találkoznak újra a tagok, és maradnak játszóterezni a gyerekekkel. Nyári Fruzsina hozzátette, a szervezetnek országosan több mint 500 tagja van, a kerületben 15 anyuka fut rendszeresen babakocsival. 15-20-an vagyunk körülbelül, a közösségi edzéseken jellemzően 12-15 fő van, de van, aki inkább egyedül szeret futni, úgyhogy olyan is előfordul. Azért szoktunk ide jönni, mert a Népkert szuper olyan szempontból, hogy árnyas, tehát például a futás utáni részre nagyon jó, hogy itt el tudjunk egy kicsit lenni. Picnic Playden van játszótér, ami nagyon szuper, illetve a patakpart itt van mellette, és ott tudunk futni 7 kilométert egyben akár, úgyhogy ezt nagyon szeretjük. 17. kerületnek ez egy nagyon jó része ilyen szempontból. Egyébként még rekordtános pályákon szoktunk futni, meg csendesebb utcákba, de ez itt nagyon ideális. Egyedül egy mosdó lenne jó, még hogyha lenne itt. A babakocsis futás azoknak az édesanyáknak kedvez, akik szülés után mihamarabb szeretnék visszanyerni alakjukat, viszont a gyermeküket nem tudják kirehagyni, amíg sportolnának. A foglalkozások úgy épülnek fel, hogy először futnak, majd gyerekeikkel játszótereznek az anyukák. A futást bemelegítés előzi meg, az edzés végén pedig nyújtó gyakorlatok következnek levezetésként. A sportos anyukák napi 5-szöri cukrokban szegény étkezéssel és nagy mennyiségű folyadékbevitellel egészítik ki az edzéseket. 60 perc az a sportról szól, utána viszont Picnic Playre leülünk, beszélgetünk, bandázunk, játszóterezünk, hekkezünk, gírozozunk, fagyizunk, úgyhogy ez akár egy 2 órás program is tud lenni jellemzően, illetve ebből alakult ki az, hogy most már magától családi piknikek is szerveződnek rendszeresen, akár vidéken is, Tataitóhoz szoktunk rendszeresen menni, viszont akár egy félnapos program is 10-től 4-ig, amiben van egy kis futás, utána pedig a gyerekeknek szuper, ugyebár tudnak hamar szocializálódni, mert együtt játszanak, úgyhogy a piknikek is vannak, illetve mivel erősödik a közösségünk, és egyre többet vagyunk együtt egyéb eseményeken is, szoktunk menni akár olyan programokra is, ami nem feltétlenül babakocsis, csak Fuss babakocsis színekbe megyünk, valamint például rendszeresen vannak havonta egyszer szerdánként mami kimenőink, amikor az anyukák összejönnek, és 7-től éjfélig elmegyünk valahova bandázni, egyet beszélgetni gyerek nélkül, úgyhogy nagyon sok egyéb programunk is van most már. Az edzéseken használt speciális sportolásra is alkalmas gyerekkocsik különleges rugózásoknak köszönhetően bármilyen terepen bevethetők, ugyanezt segíti elő, hogy nagy felfújható kerekeik vannak. Az ülés-dőlés szöge is különbözik a hagyományostól. A járgányokat szélellenzővel látják el, ezzel védik a babákat a futás közben jelentkező ellenszéltől, felül pedig egy kis ablak is található, hogy a szülő futás közben ráláthasson gyermekére. A babakocsis futással részletesen július 24-i Fit Mix című műsorunkban foglalkozunk.